Nem kedvelem a gyors éttermi kajákat, de ez a Mac is Nuggets valami isteni. Gyere nézd meg, hogy én hogyan készítem. Fél kiló csirkemell, 2 teáskanál keményítő, 1 teáskanál fokhagyma granulátum, bors, só, 1 teáskanál fűszerpaprika. Aprítógépben pépesítjük. Vizes kézzel formázzuk, és 30 percre betesszük a fagyasztóba. 20 deka liszthez hozzáteszünk 1 teáskanál fűszerpaprikát, 1 teáskanál sót, fokhagyma granulátumot, borsot. Jó alaposan összekeverjük. Meghempergetjük benne a mekis pipifalatkákat. Adunk hozzá vizet, és egy sűrű palacsintatésztát készítünk. A falatkákat belemártjuk. Forró olajban aranybarnára sütjük. Bemutatom nektek Pajtit, ő itt a gasztrofelelős. Ő a főfelügyelő. Meglátjuk, hogy átmegye a minőségi rostán. Ízlik neki. Kérlek, írd meg kommentben, hogy honnét nézel. Ha tetszett a videó, kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel.